I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. És hogy csináljunk valamit júniusban, szerintem az egyik legegyszerűbb, mondjuk ugye az én kertemben lévő növények közül a második legegyszerűbb növény szaporítása, a kerti hortenzia. Ővele indítottam, aztán első évben ő jött, azt a harmadik, negyedik évben ő jött. Szóval így szép lassan így kerti hortenziából itt ez a terület be fog növekedni. Még oda hátulra szeretnék egy pár tövet ledugni, csak ez az kell, hogy egy kicsit szaporítsam. Ezt a típust szeretném itt szaporítani, mert ez a típus, ez nálam bevált, működik, jól érzi magát. A legegyszerűbb módszer, hogyha kerti hortenziát akarunk szaporítani, hogy dugványokat készítünk. A dugvány készítésnél egyetlen dologra kell figyelni, hogy ne olyan vesszőket válasszunk, ami virágozni fog. Egyrészt ne szabadítsuk meg magunkat a szép virágoktól, másrészt azok kevésbé gyökeredésre kevésbé hajlamosak. Nekem ez a tapasztalatom, szóval már is kiválasztottam egyet. Itt. Ő tökéletes lesz első lépésbe. És arra is figyeljünk, hogy azért a növények közül olyat válasszunk, ami minket kevésbé fog zavarni, hogyha hiányzik, már viszonylag gyorsan benövi a lyukakat a hortenzia. Körülbelül ceruzavastagságokat válasszunk, és már is mutatom, hogy mi a következő lépés. Na és hogy mit csináljunk a vesszőkből? Hát egy ilyen vesszőből akár 2-3 dugványt is lehet csinálni. Válogassuk szét egy kicsit. Kezdem ugyebár a vastagság szerinti válogatással. Ez igazából csak a hely kialakítás miatt fontos. A következő mozdulat, hogy ugyebár minden egyes rügynél kell levágni, és a fölötte lévő rügynél kell meghagyni. Az alsó rügyeket, leveleket, azokat levágjuk. A felső két levélből az egyiket levágjuk, a másikat félbevágjuk. És egy ilyen szálakat kell csinálni. Azért érdemes itt levágni a rügynél, mert a gyökérképződésre csak itt képes. Azért nem kézzel töröm le a rügyeknél, mert akkor sokkal nagyobb vágási felületet fog okozni, és emiatt sokkal kisebb az esélye az eredésnek. Próbálok azonos hosszúságokat csinálni, így a második levelet is levágom, és csak a harmadik levél köznél hagyom meg. Teljesen elkészültem, csináltam 8 darab dugványnak valót, azt látjátok, hogy a leveleket levágtam félbe, a megmaradt leveleket is. Erre azért van szükség, hogy minél kisebb legyen a párolgás. Minél kisebb a párolgás, annál később fog kiszáradni a talajfelszín feletti része, annál nagyobb eséllyel indul meg a gyökérképződés. Készítettem elő egy cserepet, egy viszonylag magas cserepet. Látjátok, hogyha ide teszem mellé, akkor hogyha teljesen tövig bedugnám a vesszőt, akkor teljesen az aljáig érne, de hát nem szükséges olyan mélyre bedugni. És gyökeresztető hormon segítségével belehelyezem ezeket a vesszőket. Hát mivel itt dupla rügy van, az első rügyig. Azért egyszerűbb a lágy szerkezetű hortenziát gyökeresztetni, mert alsó rügy viszonylag könnyen alakul át gyökérré. A fás szerkezetűek azok kevésbé tudnak átalakulni. Nem probléma, hogyha összeérnek a levelek, majd úgyis
helyet találnak maguknak. És ha így elkészültünk, akkor tényleg nincs más dolgunk, mint amit szoktam mondani, egyrészt belocsolni, beburkoljuk egy nájlonzacskóval, ez csak azért kell, hogy egy kicsit bent tartsa a nedvességet, és amit mostanában láttam, és én elkezdtem használni, egy árnyékoló, egy ilyen gyökér árnyékoló cserepet használok. A levelek azok, mint látjátok itt a tetején, ez egy kicsit kilógnak, az nem probléma, de tűző napsütés nem fogja érni a földet, ezáltal sokkal-sokkal nagyobb eséllyel indul meg a gyökeresedés. Ez szerintem egy nagyon-nagyon hasznos kis praktika. Idén kezdtem el alkalmazni, és nekem nagyon bejött, szóval mindenképpen fogom használni továbbra is azt, hogy beteszem nájlon alá, és utána egy ilyen árnyékolást is csinálok, és ennek hatására bízok benne, hogy még több gyökeret fog hozni. És hát itt vannak az áprilisban gyökeresztetett gyöngyvesszők, vagy hát igazából eldugványozott gyöngyvesszők. Áprilisban raktam el őket, most június közepe van, és látjátok milyen szépen megeredtek, megindultak. Körülbelül 8 darab vesszőt raktam le, 2 maradt meg, tökéletes. Megnézzük, hogy mekkora gyökérzettel rendelkezik. Látjátok, ilyen elég ilyen homokos földet használtam. Ha nagyon nézitek, akkor ott azért látszódnak már a gyökerek. És most óvatosan szét kellene bontanom, hogy minél több gyökér maradjon rajta, meg hogy a ketté tudjam választani őket. Na, áprilistól ilyen gyökérzet keletkezett. Látjátok? Gyönyörű. 2 darab gyökér. És annyit kell csak csinálnom, hogy egy ilyen kertészeti perlittel kevert földkeverékbe áthelyezem. Ennek már egy kicsit jobb a talaj összetétele. Így. Meg a tápanyag tartalma. Kicsit talán még sok is. És egy ilyen 10x10-es cserébe helyezem. Arra figyelek, hogy minden gyökér az lent legyen talaj alatt. Nagyon óvatosan kézzel egy kicsit meg is nyomkodhatom, és akkor tökéletesen bele fog süllyedni a talajba, meg természetesen most meg kell majd locsolni. Na de rakom is be mindegyiket, az új dugványokat, meg ezeket a régieket a nagy palántanevelőbe, mert most, hogy így árnyékolom, nem kell egy árnyékos helyébe eltennem ezeket a növényeket, hanem akár beleteltem viszonylag közel a kúthoz, a palántanevelőbe. Na és mint látjátok, ide be is raktam őket a palántanevelőbe, be vannak locsolva. Hát körülbelül hetente egyszer nézzetek rá, de körülbelül 2 hetente bőven elegendő meglocsolni itt a nájlon alatt. Természetesen ezeket a gyöngyvesszőket lehet gyakrabban is, ezt azért látni fogjátok, amikor már kiszáradt, mármint hogy még mielőtt kiszáradna a földje, érdemes meglocsolni gyakrabban, és akkor gyönyörűen fog tovább fejlődni, ősszel pedig, ha ilyen ütemben fejlődik a gyökérzet, nyugodtan ki lehet ültetni, bírni fogja a telet. Hát röviden ennyi volt a hortenzia gyökeresztetésének kezdete. Ha természetesen amennyiben gyökeret fog ereszteni, akkor mindenképpen mutatni fogom, hogy hogyan fogom átültetni, milyen eredménnyel végeztem. Azt nem is mondtam, hogy a föld az egy ilyen kertészeti perlittel kevert általános virágföld keverve savanyú rododendron földdel. Így biztosítva van egyrészt a kellően laza szerkezet és a megfelelő táplálék, tápanyag utánpótlás. Hát mindenkinek köszönöm, ha megnézte, mindenkinek jó kertészkedést, szaporítsatok hortenziát, sziasztok! Azért egy kis kép a kövi rózsa virága. Kövi rózsa, gyönyörű virága van szerintem, olyan kis cuki.